Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a személy, akire gondolsz. Mit nem mond el neked, miért lenne az, amit esetleg jó lenne, ha tudnál róla. Ahogy szoktam, 3 különböző kártyából hozok, és abból nézzük meg, hogy mi az, amit ő esetleg eltitkol előled. Úgyhogy hozzá is fogunk. Figyelmetekbe ajánlom, hogy ezeket a videókat lehet személyesen is kérni, illetve lehetséges egyéni kirakást is kérni. A leírásban megtaláljátok mindegyiknek az elérhetőségét, és akkor elkezdjük. Mit nem mond el a személy, akire a néző gondol, aki bárki lehet ebben a pillanatban még, úgyhogy 3 kérünk. Mi az, amiről nem beszél ez a személy? Mi az, amiről ő nem beszél? De azért nem ártana, hogyha mi tudnánk, hogy mi az, amit ő nem akar elmondani. És akkor megnézzük a másik pakliból, hogy abból mi jön ki. Talán emlékeztek, hogy eddig még mindig tök jó volt, szuper jól kijött, egyformán, harmonikusan, egymáshoz passzolóan, mind a 3 pakliból a mondani való. És most megnézzük a harmadikat, a harmadik pedig egy szöveges kártya, ami ugyan angol nyelvű, de hát arról szól, hogy a ki nem mondott érzések vannak rajta, és ez most azt fogja, hogy ha mégis beszélne, akkor mégis van, amit elmondana neked, de hát nem mondja, hát ezt sem mondja, úgyhogy megkérdezzük, hogy dől össze nekem itt a kezemben minden, olyan jól csúszik ma valamitől, úgyhogy ennyi. Így né. Na, lássuk akkor, hogy mik jöttek ki. Az első kártyából, az első pakliból megérkezett a kelyhek lovagja. Hát akkor itt párkapcsolatról van szó. Már akkor nem filózunk rajta. A második a kardok 4-ese, és az ördög a végére. A következő pakliból ott kijött a kelyhek ásza, kelyhek 4-ese, és az akasztott ember. Egyértelmű, hogy ez itt párkapcsolati személy, vagy párkapcsolatról van szó, és akire esetleg gondoltatok, az egy párkapcsolattal érintett személy, aki a kelyhek lovagjaként mutatkozik be, és lehetséges, itt nagyon összefüggést érzékelek itt a kelyhek 4-esével, lehetséges, hogy ő egy olyan lovag, aki nem akar tudomást venni a valóságról, aki talán magát hitegeti azzal, hogy ő csak egy lovag, és így nem is akarja komolyan venni itt a lányt. Láthatóan a kelyhek 4-esén a lány az ilyen nagyon bizakodóan néz a jövő felé, míg a mellette ülő lovagocska, az pedig hát nem is a lányt nézi, nem is a jövőbe tekint, hanem maga elé mered, és bámulja az elvesztett múltat, bámulja a sok mindent, ami nincs ott, de valamit lát. És a kelyhek lovagja pedig azt az énnyét mutatja, aki azért úgy eljátsza, hogy én vagyok a szívszerelmed, én vagyok az, aki téged boldoggá tud tenni, én mindent is úgy tudok neked adni, ahogyan az senki más, és tökéletes társad vagyok. Aztán, hogyha meguntam, akkor én majd el is megyek, tehát ettől te ne féljél, szóval egy kelyhek lovag az ilyen beállítottságú, és ez a kelyhek 4-ese is erről beszél, hogy ez a személy, akire gondoltok, ő nem elég megbízható érzelmi téren még, de
de azt játsza el, hogy ő nagyon is ott van, és őre nagyon is lehet számítani. Ugyanakkor pedig, mivel itt a kardok négyese jelent meg, az azt is mutatja, hogy azért ő tényleg egy szerepet játszik, mint ahogy itt érzékeltem, hogy ő tényleg egy szerepet játszik, mert a kardok négyese az azt jelenti, hogy őt nagyon-nagyon megbántották, ő az érzelmeiben nagyon sérült, nem is biztos, hogy tettől sérült, lehet, hogy egy előző kapcsolatából sérült, lehet, hogy a gyermekkorából hozza ezt az érzelmi sérülést. A lényeg az, hogy volna mit gyógyítani neki. Viszont ezt nem biztos, hogy ő hajlandó belátni, illetve ha be is látja, akkor is nem biztos, hogy elindul. Mert egyenlőre én úgy látom, úgy érzékelem, úgy jön nekem ezekből, hogy ő nem áll bele ebbe a hozzuk helyre ezeket az érzelmi sérüléseket projektbe, nem akar ezzel foglalkozni, nem akarja ezt megoldani, de ezen mondjuk nem is csodálkozom, hogyha itt utolsó lapként az ördög jött ki, mert az ördög az nagyon sokféleképpen képes bennünket befolyásolni. És tulajdonképpen azt is mondhatjuk, hogy az ördög mindannyiunkban benne van, és tőlünk függ, hogy mennyi teret engedünk neki az életünkben. Ezt nevezték a pszichológusok, a pszichiáterek árnyékénnek, a sötét oldalunknak is mondhatjuk, de az látszik, hogy az ő sötét oldala, az ő árnyékénye, az még uralkodik rajta. És nekem volt egy olyan időszakom, amikor nem tudtam, hogy miért úgy történnek a dolgok, pedig hát én egészen mást akarok, és aztán most már kiderült, hogy hát bizony az árnyékénem a hátulról alattomosan igencsak uralta az életemet, és úgy, hogy nem is vettem észre. És ez mint ahogy mondtam, hogy ezek a sérüléseknek a hatása is annak az eredménye, ami lehet a gyerekkorból származik, lehet, hogy egy korábbi kapcsolatnak az érzelmei, vagy érzelmi fájdalma az, ami így ilyen ördögi erővel bír az életünkben, és az övében is. Úgyhogy így elsőre a válasz a kérdésre, hogy mit nem mond el, hát nem mondja el, hogy ő milyen nagyon küzd az ördög, a benne lévő ördöggel, a benne lévő negatív dolgokkal, pedig lehet, hogy látja az égiek segítségét, lehet, hogy észreveszi, hogy itt van az érzelmi megújulás lehetősége, a túlcsorduló kehelyjel, akár lehetsz te is az a személy, aki ezt a rengeteg érzelemmel teli kelyhet kínálja neki, de ő nem akar róla tudomást venni, nem tart itt, mert hogy az ördög megfogja, visszafogja, bezárja, lekötözi kezét, lábát, és lehet, hogy itt ez függőséget is jelent, és úgy annak hódol, és nem a tiszta, mint ami itt látható, nem a tiszta fénynek, hanem ennek a sötét énnek, a sötét egyénnek, aki a háttérből időnként előtör, és megpróbálja őt uralni, és úgy látom, hogy egyenlőre sikerrel. Ezt annál is inkább ezt érzem, mert hogy itt az akasztott emberrel van a sor végén, és ez azt mutatja nekem, hogy ez egy ideig még fennáll ez az állapot, és most látom az, hogy milyen érdekes megint, vannak mindig ilyen érdekes dolgok az ilyenekbe, hogy a kardok négyese, itt pedig a kelyhek négyese, ez itt egy nagy arkánum, és ez is egy nagy arkánum. Ez a kelyhek lovagja is, és egy kelyhek ásza, vagyis, hogy lehetőség lenne az érzelmek megújítására neki is, neked is,
mindkettőtöknek lehetőség lenne, hogy új érzelmi alapokra helyezzétek, hiszen ott van az égiek támogatása, hogy az érzelmeinket megújítsuk, hogy hátrahagyjuk ezeket a bennünket kötő érzéseket, de nagyon sokan elkövetjük ezt a hibát, hogy nem azt figyeljük, hogy mit hoz, milyen lehetőséget kínál ez az kejhekásza, hanem a meg nem kapott kívánságainkon siránkozunk. És erről most az a gyerek jut eszembe, aki elmegy az anyukájával a boltba, és tengernyi dolgot meg szeretett volna venni, de az anyukája csak egy dolgot vett meg neki, és utána egész este azon hisztizik még sokáig, hogy ő csak egy dolgot kapott, és nem vehette meg ezt, meg ezt, meg ezt, meg ezt, a többit is, és annak az egynek sem tud örülni. És azt tapasztalom, hogy nagyon sokan éljük meg így az életet. Én biztos, hogy így éltem meg, volt olyan szakasza az életemnek, de ezt látom most már másoknál is, hogy ez nagyon jellemző, hogy a hiába valóságot nézzük, és nem a lehetőséget, nem azt, amit ott kaphatnánk, amit ott megvalósíthatnánk, mert azt gondoljuk, hogy mi tudjuk, hogy mi kell nekünk. Pedig nekem az a tapasztalatom, hogy amikor egy ilyen kejhák ásza, tehát egy ilyen égi lehetőséget kapunk, érzelmi szempontból, hogy változtassunk, amikor támogatják az érzelmi változásunkat, akkor bizony ott nagy valószínűséggel a mi nézőpontunk, a mi elménk által kigondolt szuper jó dolgunk, az nem biztos, hogy valóban jó. Lehet, hogy pillanatnyilag úgy tűnik, de nem az visz előbbre. Ez minden esetben igaz, amikor beazonosítható, hogy kapunk egy lehetőséget, csak nem akarunk vele élni. Ezt javaslom, hogy nézzétek végig az életeteket, hogy van-e valami, amit később sajnáltatok, hogy nem léptem meg, hogy miért csináltam, miért váltam, miért nem akkor és úgy intéztem a dolgaimat, mert ezek amikor ilyen megbánunk valamit, akkor az mindig azt jelenti, hogy ott jött az égi segítség, csak mi egyszerűen emberi elménkkel fölülírjuk, és nem engedjük meg azt, hogy történjenek a dolgok úgy, ahogy történni kell, mert olyankor mi közbeavatkozunk. És itt is azt látom, hogy itt is ez történik újra és újra, mert a bennünket a sötét oldalunk ural, mint ahogy őt is az uralja, és mi csak hozzá sem kezd a gyógyuláshoz. Tehát annyira uralja, hogy lehet, hogy most már megértette, hogy ő sebzett, és fájdalmai vannak. És már azt is tudja, hogy mitől vannak a fájdalmai, de még nem jutott el odáig, hogy jó, akkor nekiállok, és akkor csináljuk, és akkor én ezt legyőzöm, és meg tudom csinálni, és túl akarok lépni rajta, mert elegem volt abból, hogy én ilyen szomorkásan élek, mert ez csak tőlem függ, hogy én szomorkásan élek, nem a másik személytől függ, hiszen én dönthetek másképp, én mindig dönthetek másképp, úgyhogy én élvezem az életet, hogy ő nem akar engem, hát ez az ő baja, nem tudja, hogy mit veszít, engem veszít. Engem, a valakit, aki az én véleményem szerint tutira jó lenne neki, na de hát ha én nem kellek neki, akkor maradjon csak ott nyugodtan és szenvedjen, én meg nem fogok. Szóval ez a lehetőség, ez mindig ott van mindenkinek, hogy így álljunk hozzá az élethez, mert akkor, amikor képesek vagyunk egy ilyen nagy, mert én tudom, hogy azért ehhez egy nagy váltás kell, de akkor utána megtapasztaljuk azt, hogy az égiek ezt a bátorságunkat honorálják, és akkor elkezdenek ilyen apró csodák történni, hogy olyan jól mennek a dolgok, jól összejönnek a dolgok, ilyen
Például amikor ugye, ha az égiekkel megfelelő ritmusban váltunk munkahelyet, akkor lehet, hogy úgy váltunk munkahelyet, hogy nem vagyunk biztosak a másikban, hogy hova megyünk, vagy hogy az milyen lesz, és akkor egyszer csak azt veszük észre, hogy hú, de jól alakultak a dolgaink. Szóval ilyen módon nyilvánul meg ez egy párkapcsolatban is, az ő munkálkodásuk, csak ez nekünk kell bátornak lenni ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy már nem engedem az ördög munkálkodását bennem, már nem engedek tovább annak, hogy az egóm határozza meg, mert az egót azt nagyon könnyen hatalmába tudja keríteni az ördög, a sötét oldalunk. Tulajdonképpen a lelkünk az, amelyiket nehezebben, azt is képes, de azért nehezebben az egónkat, a büszkeségünket, az emberi mi voltunkat, vagy hát az emberi lényünknek azt a részét, aki a szabad akarathoz olyan nagyon ragaszkodik, hát ő aztán nagymestere a manipulációnak, és úgy manipulálja gyakran a szabad akaratunkat, hogy mi el is hisszük, hogy az valóban szabad akaratunkból történt, de ott nagyon gyakran a sötét oldalunk van mögötte, és erről beszél mind az összesről. Tehát ez a személy, akire gondoltatok, akivel kapcsolatosan nem tudjátok, hogy mi történik vele, ő most egy ilyen nagyon nehéz időszakon megy keresztül, ezekkel a gondokkal küzd, és úgy látom, hogy ez még eltart egy darabig, bár ez egyik napról a másikra képes megváltozni, hiszen attól, hogy itt van az akasztott ember, attól még tényleg mindig ott van bennünk a lehetőség, mert itt is van, tehát hogy kínálják a telekelyhet, kínálják az új érzéseket, az új érzelmekkel teli kapcsolat lehetőségét, hogy mikor nyújtja ki valaki a kezét érte, az nincsen meghatározva. Ez lehet, hogy egy nap múlva, lehet, hogy egy év múlva, lehet, hogy 10 év múlva, vagy soha. Ez az akasztott ember, ez jelentheti bármelyiket ezek közül. Úgyhogy ez a személy, aki a kelyhek lovagját játsza el, ez sokáig húzhatja. Ezt mindenképpen fontos, hogy tudjátok, mert itt az ördög nagyon domináns nekem ebben az egészben, ezt az egészet ő uralja, az ördög nagyon-nagyon nem tudja, így ránézek, nem tudja az ördög uralmával felvenni vagy a versenyt ebben a kirakásban. A fény az ő életében még nem billent át a mérleg, inkább így mondom, tehát ő még inkább a sötét oldalának az uralma alatt áll, mint hogy képes lenne meglátni a fényt az alagút végén, és tulajdonképpen ez az, amiről nem beszél, hát mert hogyan tudna beszélni, amikor ő maga sem látja, tehát még nem látja meg. Az is lehet, hogy tényleg meg sem látja a lehetőséget, mert annyira uralja. Ez viszont összefüggésben van azzal is, amit gyakran szoktam mondani, hogy a tudatszintünkkel, mert amikor nagyon mélyen vagyunk, nagyon a félelmek, nagyon a szégyen, a harag, a düh ural bennünket, akkor bizony nem vagyunk képesek meglátni ezt a fényt. És nem azért, mert nem gyönyörű és csodálatos, és mert bármi képes lenne őt, vagy ezt a fényt, vagy az égieknek a ragyogását túlszárnyalni, hanem mert olyan nagyon nagy a sötétség bennünk, ebben az állapotban, amikor így ural bennünket a sötét energiánk, a sötét oldalunk, hogy nem látunk át. Ez is ilyen derengésnek tűnhet, egy olyan szemüveget viselünk, és egy olyan állapotban vagyunk, ahogy ez a személy is. Úgyhogy hát ha ilyen helyzetben van az, akire gondoltatok, akkor ő nagyon nehéz helyzetben van, és nem mindig az a segítség, hogyha azt mondjuk, hogy várunk rá.
nagyon gyakran, pontosan, hogyha ott megvan a nagy érzelmi kötődés, pontosan ez lenne, vagy pontosan azt tud segíteni, hogyha azt mondjuk, hogy nem várunk rá, ezt neki egyedül kell megoldani, semmit nem tehetünk érte, mert minden ember csak magáért tud tenni, minden ember csak maga tudja legyőzni a belső démonait, a belső sötétségét, azokat az érzelmi fájdalmakat, amit, mint mondtam, több helyről is összeszedhetett, ezt egyedül tudja megtenni. Semmit nem tudunk. Az, hogy ott állunk, és várjuk, és azt gondoljuk, ez is megint az emberi elménk gondolata, hogyha zsebkendőt adunk a sírónak, akkor ezzel jót teszünk neki. Ő lehet, hogy azért kér zsebkendőt, hogy ne lássuk azt, hogy ő neki milyen hevesen folyik a könnye. Pedig ha nem adnánk zsebkendőt, és nem lennénk ott, akkor megengedné magának, hogy kisírja magát, míg ha ott vagyunk és zsebkendőt adunk, addig ő elkezdi visszafogni magát a sírásban, mert szégyelli, hogy olyan mérhetetlenül sírna, és ez a szőnyeg alá söprés. Tehát azért ezen is érdemes elgondolkodni, hogy tényleg mi jót teszünk, amikor azt gondoljuk, hogy ott kell állnunk a másik mellett. Ilyen sokáig, mint amit itt az akasztott ember mutat. Tehát addig, ameddig elmondjuk, hogy szóljon, hogy ha bármilyen szüksége van, addig igen, és utána ezek érdekes és egyénileg megválaszolandó kérdések. Nincsen rá szerintem egyetemes jó és rossz válasz, de azért ezen mindenképp érdemes elgondolkodni. Na hát akkor most, hogy látjuk, hogy ő milyen nehéz helyzetben van, saját magát kell legyőznie, akkor megnézzük azt, hogy miről beszélne, ha mégis mondana valamit a szívének a állapotáról. És akkor nézzük az első lapot, hogy mi az, amiről ő beszélne. És ha hiszitek, ha nem, az első kártyán az van, hogy lehet, hogy nekem egyedül kell mennem ezen az úton. Tehát összhangban van azzal, amit itt mondtam, hogy ő egyelőre küzd saját magával, és itt tart, hogy igyekezne mindenkit el is tolni, mert hogy kezd ráébredni, hogy nem tud neki segíteni, hogy lehet, hogy neki ezt egyedül kell végigcsinálni. Ugyanakkor azt is szeretné elmondani, hogy nagyon egyedül érzi magát azóta, amióta elszakadt tőled, amióta különváltatok. Megint ez is úgy összhangban van az előzőekkel, tehát hogy érzi ő ezt, hogy ő neki dolga van, amit lehet, hogy egyedül kell megoldania, de hát elmondaná azt, hogy azért egyedül van. És akkor a harmadik szerint pedig, megnézzük, az pedig azt mondja, hogy most már el kell távolodnia ettől a karmikus helyzettől, ettől a nehéz szituációtól, mert ő is érzi, hogy valamit itt tennie kell. Szóval én azt látom, hogy itt megint nagyon tökéletes volt, ezek a szöveges üzenetek pontosan ahhoz passzoltak, amiről beszéltem. Érdekes. Én mindig meglepődöm, ahogyan ez ki szokott jönni, és most is megint ezt érzem, hogy mennyire nagyon összhangban vannak ezek a dolgok. Tehát azt látjuk, hogy ez a személy egyedül érzi magát, érzi a változtatás szükségességét, érzi azt, hogy ez már egy nehéz helyzet a számára, amiben ő most beleragadt, de ahogyan itt az előbb mondtam, lehet, hogy ő neki ezt tényleg egyedül kell végigvinni, és tényleg ez lesz az, ami majd őt igazából kirángatja abból a megrekedt helyzetből, amiben most van, amit itt az akasztott ember is mutat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha
megírjátok a véleményeteket, például arról, hogy mit gondoltok azt, hogy meddig kell várni a másikra, vagy azt is, hogy hogyan gondoljátok az empátiát, főleg amikor itt, és ezt a nagy segítőkészséget, főleg amikor ő is például arról beszélne, hogy lehet, hogy jobb lenne, hogyha ő egyedül csinálná ezt végig. Szóval, hogy erről mit gondoltok, ezt így, ha megírjátok a véleményeteket, köszönöm, és köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is, és mint mondtam a leírásban, mindent is megtaláltok, amit kérdések van, vagy ha nem tudjátok mit, hova írjatok, akkor ott van az elérhetőségem, úgyhogy köszönöm, minden jót kívánok nektek, sziasztok!